Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban a Romániában terjedő átverési típusok közül a fantasztikus befektetési lehetőségekről, illetve állásajánlatokról lesz szó, hogyan lehet ezeket felismerni, kiszűrni. Az egyik ilyen, ami gyakorlatilag elég sok helyen elterjedt, ez arról szól, hogy ugye elektronikus pénzt lehet vásárolni, itt például ebben az esetben a Teslától. De amikor Elon Muskra és a Teslára hivatkoznak, mindig gyanakodjunk, mert bevett módszere a csalóknak, hogy így akarnak tőlünk pénzt kicsalni. Itt is ugye a posztot megosztó oldal, hát finoman szólva gyanús. Tehát ezekkel csak óvatosan, és nézzük meg ezt a linket. Tehát ennek aztán nem sok köze van a Teslához, meg Elon Muskhoz. Tehát ezeket a jeleket mindig figyelni kell, bármennyire is csábítónak tűnik egy befektetés, meg hogyha már eleve meg egyébként hogy néz ki ez? Tehát nézzük már meg, mennyire igényesen van megszerkesztve grafikailag Elon Musk a feje oda van vágva, tehát hivatalosan biztos, hogy nem fognak ilyen befektetést így reklámozni. Hasonló helyzet romániai milliárdos esetében is, tehát fantasztikus befektetési lehetőségeket kínálnak, nagyon érdekes grafikai megoldásokkal, tehát erre én nem mondanám azt, hogy ránézésre is, hogy ez egy megbízható, és a pénzemet itt akarnám befektetni, és ugye nézni kell itt is a linket, hogy hova vezet, gyanús, maradjunk annyiban. Magyarországon is amúgy ugyanez megvan, itt Csányi Sándor a legnagyobb magyar bank vezetője egyszer csak feltárja szuper, eddig eltitkolt befektetési lehetőségeket, tehát nemzetközi szintű átverésről van szó, és ugye leggazdagabb magyar, és nagyon érdekes, ezt ismerősöm osztotta meg, ahol ezt látjuk, hogy nagyon sokan be vannak még jelölve, ott gyanakodjunk, és a vírus, ami ezt ugye megosztotta, mert nem az ismerősöm, még hozzászólást is generált az ismerősöm nevébe. Tehát amikor egy olyan barát, családtag, ismerős oszt meg pénzügyi befektetésről fantasztikus lehetőségeket, akiről amúgy nem gondolnám, hogy pénzügyi befektetésekkel foglalkozik, akkor rögtön gyanakodjak. Tehát az ismerősök szokatlan aktivitásai, azok mindig gyanúsak, hogy ott valami átverés van, vírus van. És egyébként nézzük meg ezt a linket, hagyd ne kelljen erről beszélni, hogy finoman szólva gyanús, ami itt megjelenik, tehát senki rá ne kattintson ilyenekre. Szintén a Tesla, tehát visszatérő elem a Tesla, Elon Musk, a Egyiptom istenei, valószínűleg nagyon megbízható oldal, szuper befektetést kínál nekünk a Tesla révén, és ugye ezrek váltak már anyagilag függetlenné. Hát, ha anyagilag nem is függetlenné, de pénz nélkülivé valószínűleg ezrek váltak már, akik ebbe befektettek, tehát csak óvatosan azzal, amit az egyiptomi istenek befektetésre javasolnak. Ugyanez a kategória pénzintézetek nevében nemzetközi szinten megjelennek ezek a csalások, nem csak Romániában, itt bankok nevében kínálnak nem létező nagy összegű nyereségeket. Ez mind a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába tartozik, nem szabad bedőlni az ilyen átveréseknek. Meg kell nézni mindenhol a linket, tehát semmi köze nincs ennek például a Raiffeisenhez, ennek pedig a Becsere bankhoz, ennek a linknek semmi köze nincsen, tehát minden ilyen részletet alaposan meg kell nézni, mielőtt bárki bármit elhisz, de amúgy is a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába tartozik, tehát nem szabad ilyenekre kattintani. Nagyon érdekes ez, amikor egy ismerősöm Instagramon egyszer csak hirtelen fantasztikus bitcoin befektetési lehetőségeket kezd el nekem kínálni. Ez megint az a kategória, amit az előbb már mondtam, hogy az ismerőseink gyanús aktivitásaira oda kell figyelni, ott valami történt. Itt egyszer csak az ismerősöm, aki senki ilyennel, semmiféle ilyen befektetéssel soha nem foglalkozott, egyszer csak bitcoin bányászatot kezd el ajánlani. A túl szép az, hogy igaz legyen kategóriába, ez abszolút beleesik, tehát 200 eurót befektettek, és akkor 2 óra múlva már 5000 euró lesz belőle, hát micsoda lehetőség ez? Hát igen, tehát odáig, hogy a 200 eurómat befektettem, addig talán működik is, de onnantól kezdve nem látom viszont a pénzemet, és akkor örülni lehet, hogyha csak 200 eurót lopnak el tőlem. Itt egyébként az történt, hogy feltörték az ismerősöm profilját, és az ő nevében kezdték el ezeket a bitcoin befektetéseket reklámozni a csalók.
itt volt egyébként a profilja, és egyébként ráírtam, hogy ez valós dolog, vagy valami vírus, és akkor a csalók válaszoltak is nekem, hogy ez az igazi, nem tudom mi az, bitcoin bányásztak, nem tudom, hogy kik, 200 eurót befektetett, és 2 alatt 5000 eurós, nyilvánvaló, persze, hogy igaz. Tehát ezzel csak óvatosan. Utána egyébként más platformon ráírtam az ismerősömre, és mondta, hogy feltörték az Instagram oldalát, tehát semmi, ne is válaszoljak neki, ő se tudja visszaszerezni. Szóval nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni. Akkor, amikor például mindenféle ismeretlenek bejelölnek minket Instagramon vagy valahol, máshol is fantasztikus befektetési lehetőségeket kínálnak, akkor legyünk nagyon-nagyon-nagyon óvatosak, semmilyen adatot ne adjunk meg, pénzt pedig pláne ne utaljunk át. Tehát ezek a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába tartozó átverések, bárcsak lennének ilyen jó befektetések, vagy lehet, hogy vannak, csak én nem tudok róla, de ezek biztos, hogy nem azok. Pontosabban pénzt be lehet fektetni, csak utána soha nem látja az ember. Viszont szintén ebbe a kategóriába tartoznak ezek a fantasztikus lehetőségek, 1000 euró befektetésével hirtelen 10 000 eurót lehet nyerni órák alatt, és akkor vannak ezek a kamu igazolások arról, hogy na, mennyit fekteted be, mennyi van már, de ezeket senki el ne higgye, ezek bevett módszerek, hogy a csalók így próbálják igazolni, micsoda szuper befektetési lehetőséget kínálnak. Összefoglalva, milyen gyanús jelek vannak ilyenkor? Az egyik, hogy ugye érzelemkeltésen alapul, tehát valami jó dolog megszerzésének, valami nagy nyereség megszerzésének a lehetőséget kínálják föl, ezzel kapcsolják ki a kritikai érzékünket, és hogy ne figyeljük meg a jeleket, amik egyébként átverésekre utalnak. Ez a túl szép az, hogy igaz legyen kategóriába tartozik mindig ezek a befektetések, tehát irreális nyereséget és hasznot kínálnak. Tehát akkor már rögtön gyanakodjon az ember, amikor ilyen van. Amikor ismeretlenektől érkezik üzenet fantasztikus befektetési lehetőségekről, akkor azt azért ne higgyük el. Ismerősöknek se higgyünk sok esetben, mert amikor valami szokatlan aktivitást látunk, ezért befektetéseket kezdenek javasolni, meg ilyenekről posztolnak, meg küldenek üzenetet, akkor gyaníthatjuk, hogy vagy vírus van, vagy feltörték a profilját, tehát csak óvatosan ezekkel a dolgokkal. És összességében csak azt tudom még egyszer mondani, hogy mennyire életszerű, gondoljuk végig ezeket a befektetéseket, ezeket a hatalmas, felkínált hasznot, nyereséget, mennyire életszerű ez. Tehát ami túlságosan szép az, hogy igaz legyen, az a legtöbb esetben átverés, vagy pedig álhír. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és nagyon remélem, hogy mostantól mindenki kicsit óvatosabb lesz ezekkel a fantasztikus, szuper, hihetetlen befektetésekkel, amik terjednek a közösségi médiában.